Ma egy olyan témáról fogunk beszélni, amit elég sokan kevernek a spiritualitás és az önfejlesztés világában. Sokan azt gondolják, hogy ha lefekszenek, becsukják a szemüket és elindítanak egy pozitív megerősítéseket tartalmazó hanganyagot, akkor már is meditálnak. Ma tisztába tesszük, mi a valódi különbség a relaxáció és a meditáció között. Ha megnézitek a csatornámat, láthatjátok, hogy a bőségteremtő és alvás segítő hanganyagokat én is nagyon gyakran meditációnak hívom a címekben. Hogy miért? Mert tudom, hogy ti erre a szóra kerestek rá leginkább. A relaxáció alapvetően a testről és az idegrendszerről szól. Fő célja az elengedés. A pulzusod lelassul, az izmaid elernyednek, passzív állapotba kerülsz. A relaxáció olyan, mint egy forró habfürdő. Elmenekülsz a napi káosz elől, elmerülsz a meleg vízben, kizárod a világot, és egyszerűen csak jól esik. Bár ez még nem meditáció, ez a legtökéletesebb kaku a tudatalattithoz. Amikor a tested ellazul és az agy hullámaid lelassulnak, a kritikus, logikus elméd szépen elcsendesedik. A tudatalattid megnyílik, és szinte szivacsként szívja magába a megerősítéseket. A kezdő, de sokszor még a haladó meditálók egyik leggyakoribb, kétségbeesett kérdése így hangzik. Akárhányszor leülök meditálni, 5 perc után elkezdek bólogatni, bealszom és teljesen tompa leszek. Mit csinálok rosszul? A válasz az, hogy semmit. Csak éppen nem meditálsz, hanem nagyon sikeresen relaxálsz. Az agyad annyira hozzá van szokva ahhoz, hogy ha a test ellazul, akkor alvás következik, hogy azonnal kikapcsol. A relaxált, álmos lebegés azonban a meditáció egyik legnagyobb akadálya. A meditáció ugyanis az extrém éberség állapota, ami egyáltalán nem a bealvásról szól. A fókusz itt nem a test elengedésén, hanem az elme kőkemény koncentrációján van. Ha a relaxáció habfürdő, akkor a meditáció egy mentális edzőterem. Itt nem elmenekülsz a káosz elől, hanem leülsz vele szemben. Életedben először tisztán meglátod a saját belső zajodat és a gondolataidat. És nem azonosulsz velük, csak megfigyeled. Majd hagyod, hogy elmenjenek. Ez melós, kőkemény fókusz, és sokszor egyáltalán nem kellemes. Sokan azt hiszik, meditálni csak lótuszülésben lehet, pedig a valóság az, hogy relaxálni, fizikailag elernyedni mondjuk mosogatás közben lehetetlen. De meditatív állapotba kerülni? Azt nagyon is lehet. Ha mosogatás közben nem a tegnapi vitán rágódsz, hanem 100%-os fókusszal figyeled a víz melegét, a tányér simasságát és kizársz minden mást, ez az egyhegyű fókusz. Ez színtiszta meditáció. Ugyanez a helyzet a sétáló meditációval, vagy akár a napi munkába való ingázással. A legtöbben ilyenkor automatikusan a telefonjukat nyomkodják, pedig ha csak a légzésedre figyelsz, vagy tudatosítod a körülötted lévő hangokat és a testedet, anélkül, hogy elvesznél a gondolataidban, akkor már is meditálsz. Ilyenkor az elmélyülést segíti, ha egyetlen pontra fókuszálsz, és hagyod, hogy minden más egyszerűen a háttérbe húzódjon. És amikor ezt a kőkemény fókuszt elkezded uralni, azt később a teremtésben is használhatod. A vizualizációid sokkal mélyebben fognak hatni, mert a figyelmed már nem ugrál el minden másodpercben. De nézzük meg, hogyan is egészíti ki egymást a két állapot. A relaxáció az, ami megnyitja a kaput. Amikor ellazulsz, kikapcsol a belső kritikusod. Az a hang, ami azt mondja, úgysem fog sikerülni. A tudatalattid befogadóvá válik az új, támogató programokra. Amikor este az affirmációkat hallgatod, tulajdonképpen a relaxált állapotban ülteted el a bőség magjait a mélyben. A meditáció viszont az, ami megadja azt a kőkemény fókuszt, amivel a mindennapokban uralni tudod a gondolataidat. Hiába ülteted el este a magokat, a napközben hagyod, hogy elragadjanak a hiányra épülő negatív gondolatok. A meditatív éberség az, ami segít nyakon csípni egy régi pénzzel kapcsolatos félelmet, és azt mondani, hoppá, ez a gondolat már nem engem szolgál. A relaxációval újra programozod az elmédet. A meditációval pedig megvéded és fókuszban tartod ezt az új valóságot. Van egy nagyon egyszerű módszer, amivel ezt azonnal le tudod tesztelni. Ezt én csak
szélvédőtesztnek hívom. A teszt mindössze annyi, hogy tudatosan megfigyeled az állapotodat abban a pillanatban, amikor a gyakorlat végén kinyitod a szemed. Ha ebben az első pár másodpercben bágyat vagy, nehéz a tested, és legszívesebben aludnál még egyet, ekkor tökéletesen relaxáltál. Ha viszont úgy nyitod ki a szemed, mintha letöröltek volna egy koszos szélvédőt, azaz az elméd extrém módon éles, kristálytiszta, és azonnal fókuszáltan átlátod a napodat, nos, akkor valóban meditáltál. Bár ahogy beszéltük, útközben vagy mosogatás közben is lehetsz meditatív állapotban, ha otthon, nyugodt körülmények között ülsz le gyakorolni, van egy fontos aranyszabály. A relaxáció, a meditáció előszobája. Ha fáradt és feszült vagy, először relaxálj egy picit, hogy lecsendesítsd a tested zaját. De ha igazán éber és tiszta állapotba szeretnél kerülni, akkor ebből a nyugodt testből indulva válts át a meditatív fókuszra. Írd meg kommentben, a szélvédőteszt alapján te eddig relaxáltál, vagy meditáltál? Vagy esetleg mindkettőt végzed rendszeresen. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál. És ne feledd, a teremtés kulcsa a te kezedben van.